Faragok egy domolykós wobblert Balázs horgász kollégám kérésének eleget téve. Az volt a kívánsága, hogy próbáljak meg formavilágban valami egyedit alkotni, lehetőség szerint. Csali mérete 4,5-5 cm, körülbelül 8 g, és a színére vonatkozóan még annyi, hogy sárga-fekete kombináció. Ezen kívül a minta az rám van bízva, arra valamit ki fogok majd találni. Ja, és hogy a víz felső rétegében lehessen vontatni a csalit. Balázsról azt illik tudni, hogy ő is gyárt YouTube-ra videókat, többnyire bellivel csorogva vadászik nagy domolykókra, vagy éppen gázló specál. Elég látványos kapásokat és pergető akciókat szokott rögzíteni, szóval attól nem félek, hogy nem fogja összehalazni a wobblert. 0,6-os acélhúzalt használtam a wobbler testébe, a terelőnyelv pedig 1,5 mm vastag. Ha valamivel kapcsolatban, például hogy mit használok, milyen kenceficéket, anyagokat, vagy mit miért csinálok, felmerülnek kérdés, azt nyugodtan tegyétek fel kommentben. Végül ilyenre sikeredett. Nézzétek meg Balázs csatornáján a csaliról készült tesztvideót, belinkelem a leírásba, vagy valahogy ide lerakom.